Ha tudok őszinte lenni, ez olyan, mint egy ilyen kirakós darab, ami így egyre inkább mutatja magát, meg a konkrét kontúrjait, és idővel a világ, mondhatnánk, hogy a világ körém rendeződik, a többleteim meg a hiányaim köré, ami én, mint kirakós darab vagyok, de pontosabb inkább úgy mondani ezt, hogy nem a világ rendeződik körém, hanem én meglátom azt, hogy ezekkel az én konkrét kis kirakós darab kitüremkedéseimmel, meg hiányaimmal hova tudok valóban kapcsolódni, tehát a helyemet találom meg, és igen, egy csomó haver, meg barátnő, meg akárkivel nincs dolgom tovább. Szeretettel üdvözöllek. Jós István, spontán videó, magas lesz megint. Ugye az előző videó, az előző előtti szólt arról, hogy vedd közbe bátrabban, az előző szólt arról, hogy ne válaszold meg magadnak a kérdést, hogy tedd ki őszintén, és maradj meztelen, ne takargassd be magadat elméletekkel. Nagyon gyakori hiba, hogy emberek így elmondják, és aztán tovább fűzik, és már nem lehet hozzá kapcsolódni. És most jött egy olyan kérdés, hogy mennyi idő, amíg reakció érkezik egyrészt, másrészt meg, hogy ő azt tapasztalja, hogy amikor ő őszinte tud lenni, emberek elmenekülnek. És ahelyett, hogy kapcsolódnának, amit ugye én ígérek, hogy kapcsolódni fognak. És ugye akkor most ez hogy van? Nagyon egyszerű válasz az, és egyébként a saját tapasztalatom még egyszer, ezek mind tapasztalat alapú dolgok, meg az elmúlt 10 év tanácsadói munkája alapján mások életében is ezt látom, hogy nem kár értük. Nem kár értük. Ugye kétféle elmenekülést látok az őszinteség kapcsán. Az egyik, amikor úgy vagyok őszinte, és én nem erről beszélek, meg nem ez a tanács, nem erre hívom titeket, hívlak benneteket, de van az a fajta őszinteség, hogy rádobok mindent a másikra, hogy ő. Ugye miket vártam tőle, és akkor ő ilyen, ő olyan, én őt ilyennek látom, érzem, stb. Nem erről van szó. Tehát ha emberek azért menekülnek el, ezt így vizsgáld meg, hogy amikor őszinte vagy, és emberek elmenekülnek, akkor nem az van véletlenül, hogy te őket szapulod igazából az őszinteségeddel, értve ez alatt, hogy egy kéretlen tükröt mutatsz nekik, ráadásul nem alkalmas pillanatban, és ők ezért köszönik, ebből nem kérnek. 1. 2. Az a fajta őszinteség, amiről én beszélek, és ez talán nem volt elég érthető az előző videókban, az nem erről szól, az arról szól, hogy nekem mi a megérésem, nekem mik a kihívásaim, nekem mik a nehézségeim, akár mik a szégyeneim, mik a bukásaim, mik az esendőségeim és tökéletlenségeim. Én azt látom, hogy az ilyen típusú megnyíláshoz emberek, akiknek dolga van velem, vagy akik tudnak nekem segíteni, tudnak nekem adni, akiknek időszerűen velem kapcsolódniuk, automatikusan kapcsolódnak. Egyrészt és másrészt igen, a másik oldalon az is igaz, hogy olyan emberek, akik a saját érdekeik mentén, vagy tisztázatlan viszonyrendszerben voltak velem kapcsolatban, vagy inkább ők akartak volna tőlem dolgokat, ők ezt gyakran nem kérik. Ők nagyrészt sokszor köszönik és kiiratkoznak ebből, részben mert nincs energiájuk, mert nincs többletük, mert nincsenek elég jól, gyakran egyébként azért is, mert ugyanez a problémájuk, amikről ők nem feltétlenül tudnak őszintén megnyílva beszélni még, de mindegy is, a lényeg, hogy az emberek gyakran ebből kilépnek, amikor az ember így őszinte. Ugye az őszintességgel én nem azt ígértem, hogy mindenki kapcsolódni fog. Én azt ígértem, hogy akivel érdemes kapcsolódni, az fog kapcsolódni. Aminek abszolút egy első lépése az, hogy ha merek őszinte lenni a tekintetben, hogy én ki vagyok, először igen, leszakadnak rólam sokan, vagy mondhatjuk másképp úgy is, hogy kiszakadok olyan kapcsolatokból, és direkt nem azt mondom, hogy közösségekből, kiszakadok olyan kapcsolatokból, amikről eddig azt gondoltam, hogy fontosak az életemben. Ugye amikor az ember így felvállaltan elkezd őszinte lenni, az gyakran nem érti a család. Értve ezzel a vér szerinti családot. Gyakran nem értik a szülők, nem feltétlenül értik a testvérei. A házastársával lehetnek nehézségek, bár jó esetben ott kevésbé vannak. Vagy tetszőleges egyéb haveri baráti körökben, barátnők között is, ez okozhat kihívásokat, de igazából azt kell meglátni, hogy ha én őszinte vagyok, tényleg magamról beszélek, és egyszerűen csak így elkezdek vetkőzni, ugye én ezt értem vetkőzés alatt, hogy magamról, tehát nem róla kéretlenül, hanem magamról, és mások elmenekülnek, akkor ők nem velük van dolgom egész egyszerűen. Ahogy az előbb mondtam, nem voltak elég jól, vagy nem is tudnak segíteni nekem. És ezt fel kell tudni dolgozni. Tehát az őszintesség igazából az egy ilyen ez egy brutálisan hatékony eszköz arra, hogy az időszerű emberi kapcsolatokat megtalálja az ember, de itt az elején, mint minden építkezésnél, az elején áldozni kell. Az elején alapokat kell ásni, és áldozni kell, a homokot így szétszórni, ami az életemben eddig volt, és
elavult, időszerűtlen, engem már nem jól szolgáló kapcsolatok erre jó, ha rámennek. Ezt érdemes meglátni. Hogy az igazság felvállalása, tehát az őszinte beszéd, az a kősziklához juttatja az embert le, végül, ha elég ideig tudok igazat beszélni, és ennek abszolút része, hogy jobbra és balra kidőlnek a környezetemben egyének, vagy akár csoportok is. Helyette viszont cserébe új közösségek, új támogató kapcsolatok épülnek, ha csak tudok őszinte lenni. Ha tudok őszinte lenni, ez olyan, mint egy ilyen kirakós darab, ami így egyre inkább mutatja magát meg a konkrét kontúrjait, és idővel a világ, mondhatnánk, hogy a világ körém rendeződik, a többleteim meg a hiányaim köré, ami én, mint kirakós darab vagyok, de pontosabb inkább úgy mondani ezt, hogy nem a világ rendeződik körém, hanem én meglátom azt, hogy ezekkel az én konkrét kis kirakós darab kitüremkedéseimmel, meg hiányaimmal hova tudok valóban kapcsolódni, tehát a helyemet találom meg, és igen, egy csomó haver, meg barátnő, meg akárkivel nincs dolgom tovább, és köszönöm szépen az eddigi utat, és így merni menni az igazsággal, ez a feladat. Úgyhogy én garantálom az építő emberi kapcsolatokat. Aki ezt kérdezte, a közösségbe kérdezte, tudom róla, hogy az ő őszinteségére sokan reagálnak, egy férfi ember egyébként, az ő őszinteségében sokan reagálnak a közösségben is, a tagok közül, egy csomó energiát kapott, és értem, hogy a való világban esetleg nem úgy reagálnak, ahogy ő szeretné. Ott azt érdemes észrevenni, hogy a reakció az igaz. És ami a csalódást okozza, az az, hogy találkozom az igazsággal, miközben nekem volt egy téves reményem, egy ábrándom, amit én magamba dédelgettem, hogy az adott konkrét emberekkel nekem milyen kapcsolatom lesz, ha én őszintén tudok lenni. Nem lett, ez az igaz. Menj tovább, egyre őszintébben és egyre mesztelenül, meg fognak érkezni azok, akikkel olyan és még olyanabb kapcsolatod van, amilyet te szeretnél. Ez a feladat, meg ezt értem az alatt, hogy hajrá, jó munkát mindenkinek!